A látásunk annyira alapvető részét képezi a mindennapjainknak, hogy szinte természetesnek vesszük a szemeinket. Pedig az emberi szem egy rendkívül összetett szerv, ami lehetővé teszi számunkra, hogy úgy tapasztaljuk meg a világunkat, ahogyan más érzékszerveinkkel sose tudnánk. Pontosan ezért most videónkban a szemünkkel kapcsolatban gyűjtöttünk össze 11 meghökkentő és érdekes dolgot, amik közül garantáltan nem ismertél néhányat. Szemeink fejjel lefelé látják a világot. Minden, amit látunk, az a visszaverődő fényekből tevődik össze. Viszont a szemünk előső részén található szaruhártya ívet, aminek köszönhetően meggörbíti a fényt, amikor a szemünkbe jut, ami azt eredményezi, hogy a kép fejjel lefelé fordul, amikor a szemünk hátsó részén lévő retinát érinti. Szerencsére végső lépésként az agyunk visszafordítja a látott képet, amikor értelmezi a szemből érkező információt, így mindig megfelelő szögből látjuk a világunkat. Az agyunk ilyen típusú rendszere elképesztő módon képes alkalmazkodni, amit egy 1950-ben készült vizsgálat is igazolt, amelynek során egy kutatópáros egyik tagja fordított látásszemüveget viselt minden nap. Egy idő után a kutatók arra lettek figyelmesek, hogy az érintett személy agyának vizuális rendszere képes volt megfordítani a világban látottakat. Szerencsére ez a hatás a szemüveg levételét követően viszonylag hamar elmúlik, így az agy ismételten megfelelő módon érzékelheti a látottakat. Szemeink zselészerű anyaggal töltöttek. Az emberi szem 80%-a szilárd, zselészerű folyadékból áll, amit üvegtestnek neveznek. Többek között ez az átlátszó, színtelen anyag tölti ki a lencse és a retina közötti teret, és elengedhetetlen a szem egészségéhez és működéséhez. Továbbá ez az üvegtest 99%-ban vízből áll, a többi rész pedig kollagénből, fehérjéből, cukorból és sóból. A szemeink körül számos védelem található. A szemünk rendkívül értékes, és az evolúció során az emberi test mindig úgy fejlődött, hogy egyre több védelmet biztosítson számára. Például a koponyánk és az arcvonásaink kialakítása ezt a célt szolgálja, sőt a szemöldökünk és a szemhéjaink is. Hogyan? A szemöldökeink azért vannak, hogy felfogják a verejtéket a homlokunkról, míg a szemhéjak védik a szemeinket a fénytől és a különböző szennyeződésektől. A lista azonban még itt nem ér véget. Többek között a szempillák is fontos feladatot kapnak a védelemben, szűrőt képeznek a porral és egyéb részecskékkel szemben, illetve a macskák bajuszához hasonlóan érzékelik, ha valami közel kerülne a szemünkhöz, így azok idő előtt be tudnak csukódni. Végső soron azonban elmondhatjuk, hogy sajnos a szemünk még mindig az egyik legsérülékenyebb szervünk, mivel az evolúciós fejlődésünk nem tudta felvenni a versenyt az olyan modern veszélyekkel szemben, mint a mesterséges fények vagy a különböző káros anyagok. Mindenki rendelkezik vakfolttal. Az emberek túlnyomó többsége úgy érzékeli, hogy mindent lát. Azonban az az igazság, hogy mindannyian rendelkezünk vakfolttal. A vakfolt a látómezőnknek az a kis része, amely megfelel a látókorong helyének. Többek között ezen a ponton keresztül lép ki a látóideg, és lépnek be az erek. A kutatók egyenlőre még mindig bizonytalanok azzal kapcsolatban, hogy miért vesszük észre ritkán a vakfoltjainkat. Így ezen a területen még mindenképpen további kutatásokra lesz szükség a jövőben. Szemünk 10 millió különböző színt képes felismerni. Ezen a területen már több kutatás is született a múltban. Jelenleg úgy gondolják a kutatók, hogy a szemeink akár több mint 10 millió különböző színt is képesek lehetnek felismerni. Az emberi szem számára látható fényspektrum összes színe a vörös, zöld és kék kombinációjából áll. Így amikor például a sárgát látjuk, az a piros és a zöld kombinációja, míg a lila a piros és a kék fúziója. Az egyik elterjedt tévhit ezen a téren, hogy a színek a fény sajátosságai, pedig az agyunk is fontos szerepet játszik az értelmezésükben. Többek között nem csak a fénysugarak hullámhossza verődik vissza a szemeinkbe, hanem azok kontextusa is, amelyben érzékeljük a dolgokat. Ilyen tényezők lehetnek például a háttérszínek, a világítás vagy a környezet. A szemünk színének nincs ráhatása a látásunkra. Néhány tanulmány korábban azt sugallta, hogy a zöld és a kék szemű emberek érzékenyebbek a fényre, mint a barna szeműek. Ebből kifolyólag pedig az utóbbi csoport jobban hajlamos lehet a szürke hályogra. Sőt, még olyan megfigyelések is napvilágot láttak, miszerint a barna szeműek jobban reagálnak az ütős sportokra,
míg a világosabb szeműek a stratégiai gondolkodásban erősebbek. Számos mendemonda után a szemszínkutatók végezetül arra a következtetésre jutottak, hogy a szemünk színe szinte semmilyen befolyással nem bír a látási képességünkre. Az íriszünk egyedibb, mint az ujjlenyomatunk. Az ujjlenyomathoz hasonlóan szemünk írisze is rendkívül egyedi. Az íriszünk több mint 256 egyedi tulajdonsággal rendelkezik, ezzel szemben az ujjlenyomatunk csupán 40 ilyen tulajdonságot számolhat. Pontosan ezért is láthattad sokszor a filmekben, hogy az igazán nagy biztonságú ajtók kizárólag szemazonosítás után nyíltak ki a szereplőknek. Szemünk is leéghet a naptól. Elképesztően hangzik, de nem csak a bőrünk tud leégni a napon, de a szemünk is. Ezt az állapotot fotokeratitisnek nevezik, és fájdalmat, bőrpírt, elmosódást, könnyezést, duzzanatot, valamint fényérzékenységet okozhat. Azonban ennél az állapotnál nem csak a bőrünk fog utólag lehámlani, hanem a szaruhártya hámja, ami miatt ez az állapot sokáig fennállhat, így mindenképpen érdemes jó minőségű napszemüveget viselned, amikor napon tartózkodsz. Naponta 20 000 és 30 000 alkalom között pislogunk. A jelen kutatások alapján egy felnőtt átlagosan 20 000 és 30 000 alkalom között pislog a nap során. Egy-egy ilyen pislogás csupán 2 másodpercig tart, de így is a teljes mennyiség napi 1,5 órát tesz ki. A pislogás célja többek között, hogy eltávolítsa a szennyeződéseket és nedvességgel kenje a szemünket. Sőt, neurológiai kutatások azt az állítást is megerősítették, miszerint a pislogás során az agyunk egy minirezeten megy keresztül, ami többek között javítja a látást és a figyelmünk fenntartását. A sárgarépa a legjobb táplálék szemünk számára. Gyerekkorunkban mindig azt hallottuk, hogy a rendszeres répafogyasztás jót tesz a látásunknak, sőt, még abban is segítségünkre lehet, hogy jobban lássunk a sötétben. Az valóban igaz, hogy a béta-karotin tartalmú zöldségek jót tesznek a szervezetünknek, mivel A-vitaminnál alakulnak, ami többek között előnyös lehet a látásunk számára is. Azonban léteznek sokkal jobb források is erre a célra, mint a sárgarépa. Szemünk egészsége érdekében többek között célszerűbb lehet zsíros halakat vagy zöld zöldségeket fogyasztanod, amelyek gazdagok luteinben és zeaxantinban, mint a spenót vagy a kellkáposzta. Ezek a vegyületek bizonyítottan jobban hozzájárulhatnak látásunk megőrzéséhez, mint például a sárgarépa. Röviden, a sárgarépa nem a legjobb táplálék a szemünk számára, mint ahogy azt gyerekkorunkban tanították. Idősebb korunkra szemüvegre lesz szükségünk. 40 éves kor körül az emberek többsége az úgynevezett prebiópia állapotát tapasztalja meg. A prebiópia a szemben megtalálható lencsék megkeményedését jelenti, ami megnehezíti a túl közeli tárgyakra történő fókuszálást. Előfordul olyan is, hogy egyesek csak az 50-es éveikben tapasztalják meg ezt az állapotot, mivel ahogy idősödünk, a lencséink úgy válnak egyre keményebbé. Ennek eredményeként a legtöbb ember 40 és 50 év között szemüvegessé válik, azonban természetesen kivételek mindig léteznek. Te hány érdekességet ismertél a listánkról? Válaszodat írd le kommentbe, vagy ha úgy érzed, hogy valamilyen meghökkentő dolgot kihagytunk a szemünkkel kapcsolatban, akkor azt is szívesen látjuk. Végezetül, hogyha tetszett a videónk, akkor kérlek ne felejts el feliratkozni csatornánkra, lájkolj minket, és bátran oszd meg barátaid között is. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk!